Belefér a kezem, nem? A tűzre, annál jobban ég. Ha szikrát kapnék, én is ugyanolyan gyorsan lobbannék. Félelem nélkül a végsemesség hajt. Arra vágyom, most is keresem a bajt. Minden mögöttünk padlón a gáz. Amíg harapnak a lóerők, addig mindegy, mit csinálsz. Felpörögve, az őrültségre kész. Nincs kiszállás, akkor sem, ha félsz. Nincs fék, nem kell a józanész. Nem akarok soha megállni. Játsz még, ki tudja, meddig élsz. Nem kéne tovább várni. A porban, látod, neki sem volt elég. Az a biztos, ha tovább megyek, rakok még egy kört belé. Fogom a kormányt, de az út vezet. Nagy tempót diktál, a nagyobb élvezet. Nincs fék, nem kell a józanész. Nem akarok soha megállni. Játsz még, ki tudja, meddig élsz. Nem kéne tovább várni. Most kapaszkodj, lököm a mintát. Elárulom neked a titkát. Hiába nézed, úgyse látod, mert az adrenalin hajtja csak a világot. Megőrülsz, nem hagyom a vasat. Látom, de esik szép. Nem végezek. We are Prodigy.
is a harmadikkal kezdenék, hogy a harmadik csapat, ha jól tudom, a Baranyaring csapata volt, mennyi a kör? 370 kört tudott teljesíteni. Kérem az egész csapatot, 370 kört tudtak menni. Jó Isten! Második helyen, a nevetek nekem kimondhatatlan, Pisti, mondd el még egyszer. Kart? Van Karten csapata 394 teljesített körrel. Kérem a csapatot, és hát ugye nem meglepetésként a Bonyhádiak csapata, a B-team csapata 462 teljesített körrel az első helyen végzett. Kérlek benneteket,